A mágnesfal teljes mértékben fantázia név. A folyékony vas felkenése által, mágnesek segítségével bármilyen nehézségű tárgyat föl tudunk úgy tenni a felületre anélkül, hogy fúrnánk, szögelnénk, faragnánk. A mágneses mezőt létrehozó anyagokat már az ókori Kínában is ismerték. Az iránytűtől kezdve a katonai vagy orvosi alkalmazásokon keresztül ma már a lakberendezésben is kedvelt díszítő elem, főleg akkor, ha egy olyan felületet is kitalálnak hozzá, melyhez könnyen tapad. Első hallásra egyszerűnek tűnik, mégis évek kellettek ahhoz, hogy egy olyan vasalapú szobahőmérsékleten folyékony massza jöjjön létre, amely bármilyen felületre könnyen felvihető. A festés után pedig láthatatlanul rásimul a felületre. A glettanyag 12 négyzetcentiméteren 2,5 kg-os terhelést is elbír. Fúrás nélkül egy kisebb könyvespolcot vagy akár egy vasalót is feltehetünk a falra. A felhasználási lehetőségek száma szinte végtelen. Ebben a budapesti irodában például az információk áramlását könnyíti a mágnesfal. A mágnesfal ugyanakkor nem csak praktikus, hanem környezetbarát is. Ebben a budapesti ökoiskolában először az aula, majd az irodák falai váltak mágnesezhető. Én azt gondolom, hogy a gyerekeket rá kell szoktatni a természetes anyagoknak a szeretetére, és a minél egyszerűbb és minél innovatív ötletekre. A folyékony vas könnyen kezelhető, a masszába kevert guminak köszönhetően pedig rugalmas és nem repedezik. Varna Tamás találmánya az elmúlt években több belföldi és külföldi díjat is nyert. A legnagyobb sikert 3 évvel ezelőtt aratta, amikor a feltalálók Genfi világbajnokságán bronzérmes lett a mágnesfal.